Sziasztok! Ez a Kulinaris YouTube csatornája és a Fűszeriskola, aminek a mostani epizódjában is egy nagyon különleges fűszert szeretnék nektek bemutatni. Az a neve ennek a fűszerpasztának, hogy yuzu kosó, többféle különböző citrusból készül. A yuzu maga egyébként egy japán nagyon különleges citrusféle, egy ilyen mandarin és citrom közötti pikáns, nagyon illatos fűszeres héjú gyümölcs. Annak a héjából készül ez a yuzu kosó, a reszelt héjából, a levéből, chiliből és sóból készítenek egy ilyen pasztát, amit utána fermentálnak, hihetetlen mélységet és komplexitást ad mindenféle ételnek, úgyhogy két kedvencet szeretnék megmutatni. Csak zöldségek lesznek benne, sok-sok nyers zöldség, igazi vitaminbomba, igazi színbomba, és az lesz a lényege, hogy az öntet, amivel össze fogom forgatni ezt a salátát, az is nagyon-nagyon könnyű, nagyon lájtos, és sok mindenre lehet használni. Első lépésben egy csomó zöldséget meghámozok, sárgarépát, uborkát, karalábét, lehet céklát, tehát ami éppen kéznél van, mindezeket lehet használni, és ezeket egyszerűen gyufaszára fogom szeletelni. Ez az egyetlen egy picit munkaigényesebb része ennek a receptnek, utána már villámgyorsan történik minden. Itt tényleg bármilyen zöldséget használhattok, ami kéznél van, nyers, ropogós ez a saláta, ez a lényege. Látjátok, hogy répából is többfélét használtam, vannak ezek a klassz színes, ilyen ősi répák, persze ettől még inkább olyan látványos és szép lesz, ami ebben az időszakban, amikor tényleg próbálunk picit lájtosabban enni, akkor még fontosabb, mint máskor. Én karalábét teszek most bele, még pár uborkát, hogyha van kéznél, és még egy mangót is fogok tenni, és ez az a ritka eset, amikor nem muszáj teljesen érett mangót venni, hanem lehet nyugodtan egy picit ilyen kevésbé érettet választani, ehhez a salátához kimondottan jól passzol majd, és ezt is ugyanúgy felszeletelem. Egy gyors tipp, hogyha esetleg bármilyen céklát vagy ilyen színes répák közül ezt a sötét színűt, bíborszínűt, lilát használtok, akkor azt érdemes egyébként a legvégére hagyni, és inkább egy ilyen külön tálkán tárolni, vagy ott tartani, mert ugye ez nagyon beszínezné a zöldségeket. Oké, hogy a végén összekeverjük, de egy picit jobban lehet úgy strukturálni, és a színeket egymástól egyelőre távol tartani. Meg vagyunk tehát ezzel a rengeteg színes zöldséggel, úgyhogy a következő lépés a bizonyos titkos csodaöntetnek az elkészítése. Ezt mindenképpen szeretném veletek megosztani, és nagyon kérlek benneteket, hogyha egyetlen dolgot próbáltok ki ebből a receptből, akkor ez az öntet legyen, ugyanis ez bármit gyakorlatilag a menyekbe emel, annyira nagyon-nagyon finom, nagyon intenzív, olyan az öntet, azt majd fogjátok látni, hogy amikor megkóstoljátok készen, akkor olyan nagyon töménynek, meg brutálisnak fog tűnni, de olyannak kell lennie, mert azért elég komoly mennyiségű zöldség fogja majd felvenni. Szójaszósz, gyömbér, fokhagyma, egy pici nátszukor vagy méz, amit szeretnétek használni, lehet hozzátenni pár csepp szezámolajat, de hogyha valaki nagyon-nagyon elszánt, nagyon extrém életmódváltásban vagy diétában van, és tényleg minimalizálni próbálja a kalóriákat, akkor nyugodtan ezt a szezámolajat akár el is lehet hagyni. És hát természetesen ugye a mai fűszer epizódnak a főszereplője, ez a bizonyos yuzu kosó, iszonyú picit kell belőle csak használni, és egyébként nem véletlen, hogy ez a séfeknek egy ilyen kedvenc csoda fegyvere az egész világon, nagyon-nagyon szeretik ezt használni. Ez az öntet, tehát gyakorlatilag egy ilyen csípős, édes, savanyú ázsiai vinegret öntet, mondjuk leginkább így lehetne jellemezni. Nagyjából úgy tudtok számolni, de ugye a pontos receptet azt látjátok majd itt a videó alatt, illetve a Kulinaris weboldalán. Tehát körülbelül úgy lehet kalkulálni, hogy egy evőkanál szójaszószhoz kell számolni, nagyjából egy kisebb citromnak a levét, vagy egy lime levét, hogy egyensúlyba kerüljön, és mindenből utána egy-egy teáskanállal használunk. Nyilván ugye a lime ehhez nagyon passzol, mint ázsiai hozzávaló, de teljesen sima, hagyományos citromból is tökéletes lesz.
Ilyenkor télen igyekszem minél inkább ugye kezeletlen citromokat használni, főleg, hogyha a héját is használjuk, úgyhogy ha ilyenhez juttok, ugye a Culinariszban is van mindig biocitrom, akkor a héját is nyugodtan bele lehet reszelni, ugye minél fanyarabb, minél pikánsabb ez az öntet, annál finomabb. És akkor jöhet az öntetbe a reszelt gyömbér, ebből is egy olyan 2 centit nyugodtan bele lehet reszelni, és hogyha ilyen nagy fokhagymával dolgoztok, akkor ebből elég 1 darab, ha kisebb gerezd, akkor abból 2-t azért bele lehet nyugodtan tenni. Nátszukor, amit lehet mézzel helyettesíteni, vagy lehet egyébként eritrit, meg hát persze a lényeg, ugye ez a chili pasta, japán chili pasta, yuzu kosó. Na hát szóval ez így néz ki, ez elég tömör, elképesztő illata van egyébként, nagyon-nagyon intenzív, úgyhogy egy ilyen tömör, sűrű paszta, nem kell belőle nagyon sokat használni, mondjuk egy ilyen kávéskanállal kezdek, aztán később lehet majd ezt egyébként fokozni. Na jó, meg egy picit. Szóval ez nagyon feldobja, és tényleg ezzel mindenfélét tudtok kísérletezgetni. Én ilyen öntetekbe, ázsiai öntetekbe szeretem a leginkább, de lehet marinádokba, mindenféle pácokba, egyébként, hogy egy pici, akár mondjuk görög joghurtot, akár egy ilyen valami majonézes mártogatót ezzel kevertek ki, akkor is hihetetlen ízek jönnek. Tehát az benne a durva egyébként, hogy egy ilyen icipici kis ártatlan üveg, egyébként a Culinariszban ott a japán dolgoknál, a különlegesebb japán dolgoknál fogjátok megtalálni. Elkeverjük. Jó, akkor a szezámolaj, hát az opcionális, nem tudom, tegyek bele, pár cseppet teszek, na jó, ne tegyek bele, de egy picit teszek bele. Szóval egy pár cseppet azért az nagyon feldobja, és nem kell belőle sokat használni, ugye a szezámolaj is nagyon intenzív, egy ilyen 1 teáskanálnyit mondjuk hozzáadok, és azért csináltam az egészet rögtön egy ilyen üvegben, mert ez a legegyszerűbb módja, hogy az ember egyszerűen csak összesékeli az egészet. És ugye az a nagy előnye, hogy ezt így, ahogy van, be lehet tenni a hűtőbe, simán lehet belőle nagy adagot készíteni. Én azt szoktam, hogy amikor már nekiállok, akkor rögtön egy ilyen akár 3 decis kiszerelésben összeállítom, mert hát hogyha már van rögtön a hűtőben egy ilyen szuper öntet, akkor az ember valahogy év elején is sokkal könnyebben áll neki a salátáknak, meg az ilyen zöldséges ételeknek. Megvannak a zöldségeink, megvan az öntetünk, úgyhogy még 1-2 apróság következik, és gyakorlatilag a salátával kész vagyunk. Az apróságok közül pedig egyrészt fogok pirítani egy kevés kesudiót, ugye ezeknél az ázsiai salátáknál nagyon gyakori, hogy valamilyen magot, mondjuk mogyorot vagy pirított kesut tesznek a tetejére, ártani nem árt neki. Magokat ugye száraz serpenyőben pirítjuk mindig, hogyha nagyobb adagot készítetek, akkor nyugodtan a sütőben, ugyan 200 fokon körülbelül 10 perc alatt elég egyenletesen meg lehet sütni, hogyha kisebb adag, akkor serpenyőben szoktam pirítani, itt is viszont óvatosan félszemmel mindig rajta kell lenni, mert azért elég hamar oda kapnak. Aztán készítem elő hozzá a zöld fűszereket, ugye ezeknek az ázsiai salátáknak az a lényege, hogy nagyon frissek, nagyon élénkek az ízek, és ezt többek között ezzel a sok zöld fűszerrel fogjuk elérni, mentát és koriandert használok hozzá, bőven gazdagon, tehát azt szeretném, hogy ezek a levelek benne legyenek ízben. A zöldségekből egy picit fogok hagyni, mert még szeretném nektek megmutatni a végére, hogy hogyan kell egy ilyen nyári tekercset betekerni, amire ugye szintén ezek a zöldségek tökéletesek. Színes, azt akarjuk, hogy színes legyen, éljen az egész, megszólítson bennünket, minden jön bele, többit pedig majd felhasználom még a rizstekercshez. Jöhet az öntet rá, ebből is megtartok egy kicsit, mert ezt fogom most majd a rizstekercshez adni mártogatónak. Ezzel összeforgatjuk, úgyhogy úgy szépen mindenhol egyenletesen vonja be a zöldségeket. Kesudió pirul, én pedig elkezdem beleszedegetni a zöldeket, és amint látjátok, nem elaprózva, hanem tényleg ilyen nagyvonalúan az egész leveleket tépkedem bele. Egyedül a szárát, ugye ezeket a vastagabb szárakat hagyom ki. Jöhet a koriander is, amit pedig nyugodtan szárastul lehet használni, tehát ezt sem kell elaprózni. Jó, egy gyors összeforgatás. És akkor még jön rá ugye a kesudió, ezt egyszerűen csak durvára vágom. Ha már ilyen sok felvágott zöldségünk van, ilyen zöldség zsülienünk, akkor arra gondoltam, hogy megmutatom nektek, hogy hogyan kell egy ilyen nyári rizstekercset betekerni. Azt szoktam, hogy ha már amúgy is felszeletelek ennyi zöldséget, akkor félreteszek egy kis adagot, és akkor tekerem is ezeket a nyári tekercseket, amit mindenki imád, tehát hogy ez is egy ilyen igazi közönségkedvenc. Ezt a picikét általában ugye a kisütött, a tavaszi tekercs tekerésére használják, a nyári tekercs pedig ugye a nyers változata. Úgyhogy bármelyikben lehet, akinek jó a kéz
kézügyessége és sok türelme van, az nyugodtan a picikbe tekerje bele, akkor ilyen kis buszta mini tekercsek lesznek. Nekem ez nincs, egyik sem, úgyhogy én ezeket a nagyobb átmérőjéket szoktam választani. Ez gyakorlatilag rizslisztből és vízből készül, általában egy ilyen bambusz kosáron azért ez a szép forma. Egy pár percre forró vízbe mártjuk, utána egy ilyen deszkára leteszem. Egy dolgot ajánlok még, ami megkönnyíti a dolgunkat, egy teljesen tiszta konyharuhát érdemes kikészíteni. Ha esetleg túl vizes, akkor le lehet kicsit itatni, tehát akkor jó, amikor már kellőképpen felpuhult, és már szépen lehet hajtogatni, tehát már nem törik. Én szoktam beletenni egy salátalevelet, aminek köszönhetően ugye klasszul be lehet tekerni, meg jól is fog kinézni, tehát jön rá egy salátalevél, és ezt én már előkészítettem, rizstésztából készülő cérnametélt. Ez így néz ki, száraz rizslap, ugyanúgy le kell önteni csak forró vízzel, kb. 10 percet hagyjuk állni, utána hideg vízzel le lehet öblíteni, és már is lehet használni. Picit segíti a dolgunkat, hogy olyan tömörebb bucit, tekercset lehessen belőle formázni. Ugye, hogyha csak a zöldségeket töltenénk bele, akkor azért ott kicsit úgy azok lötyögnének. Ugye, mint egy palacsintát jobbról-balról behajtjuk, látjátok, hogy szépen felpuhult, és ugye itt tényleg az a trükk, hogy olyan szorosra tekerje az ember a tekercset, hogy ne lötyögjön az egész, hanem ilyen jó kis csinos formája lehet. Ez az alaptechnológia és a teljesen meztelen alapváltozat, és akkor ezt lehet mindenfélével variálni, ebbe lehet mindenféle maradék sültet tekerni, úgyhogy mindenképpen érdemes szerintem így egyszer kipróbálni, és ráérezni erre a technológiára. Meg vagyunk akkor az utolsó tekercsel is. Egy tipp, hogyha leteszitek a tányérokra, akkor mindenképpen egymástól viszonylag távol, mert ezek összeragadnak, tehát sajnos nem is lehet nagyon-nagyon sokkal korábban elkészíteni, maximum egy olyan 20 perccel hamarabb lehet elkészíteni, cserébe viszont mindent elő lehet készíteni, tehát a sok szeletelt zöldséget, a beáztatott rizstésztát, és egyébként elég jó műfaj arra is, hogy a barátaitokat meghívjátok, és akkor szépen mindenki tekerje magának be a belevalókat. Ezt a rizstekercset, ezt a nyári rizstekercset hagyományosan egyébként egy ilyen elég tömény, töris, csípős, nagyon intenzív ízű mogyorószósszal szokták tálalni, ami isteni, de az az egyetlen hátránya, hogy annak brutál magas a kalóriatartalma, úgyhogy ilyenkor januárban hát azt az ember így próbálja elengedni, cserébe helyette ajánlom hozzá ugyanezt az öntetet, ami a salátán is van, és ez ugyanolyan intenzív, nagyon-nagyon klassz, de azért sokkal lightosabb, mint ez a mogyorószósz. Ugye íz az itt van bőven, rengeteg, és ne felejtjétek, ugye a mai epizódnak a főszereplője ez az icipici kis erős dobozka volt, a yuzu kosó, úgyhogy a titkos jeligénk az mostantól ez legyen, yuzu kosó, próbáljátok ki feltétlenül, a pontos recepteket pedig természetesen most is megtaláljátok a Kulinaris weboldalán és a videó alatt, úgyhogy jó étvágyat hozzá, és várlak benneteket legközelebb is. Sziasztok!